Hello. Valaki benézett az ablakon. Soha nem fogom megunni ezeket a bárszékeket. Szóval, ennek már régen ideje volt, de nézzük a stúdiót. Csak úgy egy éve van meg. Nagyjából egy éve, tavaly januárban vettem ki ezt a helyet. Előtte itt egy ékszerüzlet volt. Szóval kicsit felújításra szorult a hely. Ugye nyilván egy rendes ilyen eladásra készült üzlethelyiségből egy fotostúdióvá kellett egy kis munka, hogy átalakítsuk, viszont most már azt mondom rá, hogy kialakult. Hangpanelek lettek felrakva. This? Ilyenek? Nem? Hol volt a kamera? Így. Nem. Így valahogy. Sír. Azon kívül ugye be lett hozva egy csomófajta háttér, szereztem egy ilyen 2,5-szer nagyjából, vagy 2,10-szer, 2,30-szor, 2,valahány méter magas és 3 méter széles háttértartóállványt, amin volt már, mi volt rajta? Volt rajta fekete, barna és fehér háttér, ezekről már akár láthattatok is képeket az oldalamon, sőt biztos, hogyha figyelitek az oldalamat, mert a legjobb portréim manapság azok itt születtek. Tehát a dekorálást azt határozottan tanulnom kellett, mert még előtte az életben nem csináltam semmi ilyet. Még mielőtt elköltöztem otthon, a szobám is, az egy ilyen, minimalistábbnál minimalista volt, ami kell, plusz egy tükör, hogy megnézem, hogy ne nézzek ki idiótán, amikor megnézem, hogy ne nézzek. Hogy ne nézzek ki idiótán, amikor kimegyek a házból. Viszont most, hogy ez megvolt, nézzük magát a helyet. Ezeknek a függönyöknek annyi a célja, hogy fogják a fényt. Tehát például itt is látszik, hogy a háttérben nem akartam, hogy annyi ilyen külső fény jusson. Most nem is annyira süt a nap, de kegyetlenül világos tud ide bent lenni, akár lámpák nélkül is, ami fotózáshoz nem kifejezetten ideális. Most azt akartam, hogy látszódjanak azok a kis ilyen fairy lightok, valamint ez a Love felirat, ami most nem látszik, mert ki van égve. Ez a Love felirat, ami egy Valentin napi szethez volt készítve, és még van is, még mindig mennek a Valentin napi munkák. Még várok 2 párt legalább, akik jönnek ilyen képekre, pedig már március van. Egyébként imádom ezt a nagy ablakot, marha jó fényt ad. Nagyon-nagyon szeretem a helyet, hogy ilyen világos, csak néha el kell sötétíteni. Most, hogy ez megvolt, itt van egy állványra kukányolva, ráakasztva itt egy reflektor, diffúzor, mikor mi ez a 3, 4, 5 az egyben. Ezt azt hiszem, hogy már mutattam is egy másik ilyen geartúron, viszont ide nagyon-nagyon jól jön, itt van igazán értelme, meg némelyik kültéri portrénál esetleg. Azon kívül nyilván mindig az aktuális dekoráció az alkalomra. A fotókönyvem az most csak ide lett lerakva, az nem része. Műrózsa, mű, koszorú dolog. Kiskosár, és ez a polc, meg ez a kanapé, ami még nem olyan régen lett véve, viszont mindenképpen egy ilyen fan favorite. Ezt nagyon-nagyon szokták szeretni. Ja, és ez a fehér szőnyeg, amit imádok, mert nagyon jó puha, nagyon-nagyon jó érzése van, és ezt is imádják az emberek, viszont nagyon-nagyon könnyen koszolódik, ez nincs meg szerintem 3 hónapja. A karácsonyi fotózásokhoz lett véve, viszont már vagy 2-szer volt mosva, mert egyszerűen muszáj, úgyhogy cipővel nem engedek rá bárkit. Innen, hogyha tovább megyünk, ugye ezt még nem is mutattam, ez a nagy fehér dolog, ez az állvány, amiről beszéltem, a háttértartó. Ezen most egy 3x3-as fehér háttér van rajta, nem tudom, hogy kamerán mennyire adódik át, de ez a dolog nagy. Akkor softbox, ami most enyhén szét van szerelve, mert kivettem belőle egy vakut az eseményfotózáshoz. Legutóbb, amit voltam Retro Jazz Clubban. Valamint, hogyha innen tovább megyünk, azt mondja, hogy hol menjünk. Van itt ez a szép kis lámpa, amit most kikapcsolok, hogy ne égesse ki mindenki szemét. Visszakapcsolok, kell ide a fény. Mi lenne, ha te följebb néznél? Így. Ugye itt a kis tisztítószerek, mert az muszáj. És szörnyen ki vagyok égve, de ezt mindjárt megoldjuk. Avval, hogy itt tárolódik a többi háttér. A legtöbb esetben szeretek papírhátteret használni, sokkal egyszerűbb vele dolgozni, nem gyűrűdik, úgy nem látszanak a gyűrűdések benne,
mint a szövet háttérben nem kell kifejezetten takarítani, hogyha egy része elhasználódik, akkor megfogod, levágod vagy letéped ki a kukába, és akkor ott van még rajta 8 méter. Azon kívül oda lettek a hangpanelek felrakva a lépcső alá, azon kívül itt asztal, papírmunka, tároló, kisebb egyéb dolgoknak állványfejek, elemek a vakuba, stb. Azt mondja, hogy... És itt az egy kedvenc dolgom magán a helyen, visszaraklak titeket a helyetekre. Szóval az egyik kedvenc dolgom a helyen, ez a kis kamera, ez egy majdnem 100 éves, azt hiszem 1923-ból. Nem, mert akkor már több mint 100 éves lenne, 33-ból. Ez a Voigt Lander, ezt mond ki gyorsan. Még ilyen felülről, ha kibírom nyitni. Ez a felülről belenézős kamera. Hi! Nagyon-nagyon menő, igaz már sok gyakorlati haszna nincs, mert már a tükör is mozog benne, valamint filmet alig lehet kapni hozzá, de hogyha valakinek van bármi ötlete, hogy lehetne vagy kéne ezt restaurálni, nagyon szívesen kipróbálnám élesben. Valamint van itt egy másik ilyen kisebb retro kamera, ez nem annyira antik, mint erre még néhányan akár lehet, hogy emlékeztek is, még gyerekkoromban azt hiszem nekünk is volt valami hasonló. Kis landscape, ez mennyire menő már. Valamint van benne egy működő vaku, amit hát most nem fogok beindítani, mert nincs benne elem. Mind a kettő filmes ezekből a gépekből, ezek pusztán dekorációnak vannak itt, viszont nagyon-nagyon szeretem őket, mert kegyetlenül jól néznek ki. Meg úgy gondolom, hogy jönnek ide ebbe a stúdióba. Még amit szeretnék ide, az a stúdió mikrofonom áthozni, valamint egy laptop, mert az határozottan sokkal többet hozzátenne a hanghoz, mint ez a kis shotgun mikrofon, amit használok magán a kamerán. Az a jövő zenéje még ki tudja a következő videóban, lehet, hogy látjátok is. De ez a hely, itt Tiszafüred közepén, nagyon sok szeretettel várok ide bárkit, aki szeretne fotózkodni. Vagy akár gyakorolni. Hogyha szeretnéd így magad kipróbálni fotózásban, akkor gyere el, szívesen adok kölcsön felszerelést, akár hozzá egy modellt, és akkor megnézzük. De gyakorlatilag ez volt a stúdió, köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!